Cześć wam, o sobie chciałabym powiedzieć tylko tyle, Szeretnék mondani, hogy że od 30 30 lat éve zajmuję się i foglalkozom, działam na polu tevékenykedek medycyny a naturalnej. természetgyógyászat területén, I przez te és ez alatt a 30-lecia több évtized alatt gorączkowo poszukiwałam lázasan rozwiązań i kutattam, sposobów, kerestem mindig a különböző eljárásokat, módszereket, nigdy nie będąc és soha nem usatysfakcjonowaną. voltam elégedett, Zawsze na mindig coś czekałam, valamire vártam, potrzebowałam szerszej valami perspektywy. nagyobb távlatot Czegoś, co szerettem volna, połączy valami wszystko w spójną olyan całość. dolgot, amitől összeáll az egész. Dopóki nie spotkałam Amíg się z nem találkoztam a biologiką, biologikával, ciekawość addig wciąż pchała mnie w hajtott kierunku engem dalszych poszukiwań. ez a kíváncsiság, Dopiero biologika stała és się a dla mnie biologika jakby végre szkieletem i megadta fundamentem azt do a zrozumienia keretet tego, és azt a vázat, co, ami kiedy i dlaczego się z nami dzieje. segítségével végre megérthetjük, hogy mikor, miért történik velünk. Znamy Ugye a z grubsza prawa biologika biologiki. törvényeit nagyjából A ismerjük. kto ich nie zna, temu Aki nem polecam ismeri, annak czterodniowy tudom kurs lub javasolni, hogy proponuję, by jöjjön el egy obejrzał 4 dostępny na napos YouTube tanfolyamra, wideo vagy hallgassa dotyczące meg az podstawowych zagadnień. alapismeretek kurzust, elérhető a YouTube-on. Skoro zaś je znamy, to Ha wiemy, że viszont már istnieją 4 wyjątki ismerjük, od praw akkor biologiki. tudjuk, hogy a biologika törvényei alól 4 dolog kivétel, A ez konkretnie pedig a wypadek, baleset, zatrucie, a promieniowanie mérgezés, a sugárzás i és a helytelen nieprawidłowe vagy lub niezdrowe egészségtelen odżywianie. táplálkozás. Ogólnie wszyscy wiemy, Általában czym jest mindenki wypadek, tisztában czasem każdy van bierze vele, w hogyha jakimś valamilyen udział. baleset érte, ugye ezt azért észre szoktuk venni. Zatrucie i Mérgezés, promieniowanie sugárzás is również nas nie zastanawia. Wiemy, o co chodzi i z kisakkozható, czym to tehát jest nem związane. kell Nie sokat musimy się törni długo rajta a zastanawiać. fejünket. Natomiast Viszont a najciekawszym i wzbudzającym najwięcej legérdekesebb és wątpliwości tematem jest legellentmondásosabb téma az a odżywianie. Kto táplálkozás. i w jaki sposób Mert się odżywia, kinek co milyen oznacza zdrowe, a co a niezdrowe odżywianie. táplálkozása, mit ért azon, hogy egészséges vagy egészségtelen. Arra Pomyślałem, gondoltam, że hogy dziś ma właśnie na tym się erre skupimy helyezzük a i przyjrzymy hangsúlyt, és temu z bliska. vizsgáljuk meg közelebbről, I być może hát ha uda nam się sikerül ebbe dojść do valamilyen konsensusu. konszenzusra jutnunk. Ciągle Az, się hogy milyen zastanawiamy nad tymi egészséges wszystkimi sposobami, táplálkozási stylami, formák, kuracjami, módszerek, dietami i formami kúrák, zdrowego odżywiania. Diéták léteznek, hát csak kapkodjuk a fejünket, Mało és jest wśród ember nas legyen a osób, talpán, które się w tym aki ki dobrze tudja orientują. magát ismerni. Do tego, abyśmy Ahhoz, zaczęli hogy świadomie poruszać się w tym kiismerjük gąszczu. magunkat ebben a rengetegben, Zacznijmy od nézzük meg, zrozumienia, hogy w jaki sposób tulajdonképpen hogyan is funkcjonuje nasze működik a mi ciało. testünk. Matka natura Az zadbała, anyatermészet gondoskodott róla, abyśmy hogy bez pomocy, segítség nélkül na zasadzie samoleczenia byli w stanie öngyógyító utrzymywać módon i karban konserwować legyen nasze ciało. tartva a testünk. Istnieje Tehát automatyczny mózg, létezik egy automatikus agyunk, który ez zarządza az naszymi procesami automatikus agy życiowymi. menedzseli a mi életfolyamatainkat, Od narodzin aż do śmierci. születésünktől halálunk pillanatáig. Możemy pomóc w tym, Mi aby abban nasz tudunk automatyczny mózg dobrze segíteni, wywiązywał się hogy z tego az zadania, automatikus agyunk zapewniając mu wszystko, jól tudja czego ezt a potrzebuje. feladatot ellátni, hogy minden feltételt biztosítsunk neki. Potrzebujemy És się odżywiać, ezért ponieważ van każdy szükség a przebiegający w nas táplálkozásra, proces hiszen a fizjologiczny testünkben minden, ami czerpie energię i można élettani powiedzieć jest folyamatként finansowany i zajlik, zarządzany ze środków, abból a które odżywiając się táplálékból dostarczamy lesz do naszego finanszírozva, organizmu. menedzselve, amit elfogyasztottunk. Jest to Ez egy niepodważalna teza, megkérdőjelezhetetlen tézis, mająca tylko itt jedno nincs wytłumaczenie. semmilyen különféle magyarázat, Mózg hiszen może ha bowiem valamit syntetyzować megettünk, różne abból związki tud wyłącznie z az tego, co agyunk zjedliśmy. előállítani bármit, To, czego nie amit nem zjedliśmy, ettünk meg, nie nem spożyliśmy, fogyasztottunk el, objawi się w az postaci hiányként fog niedoboru. jelentkezni. Zgadza się, Igen ám, de jednak każdy z nas ma inne mindenkinek más az wyobrażenie na temat elképzelés az zdrowego egészséges odżywiania się. táplálkozásról, Spróbujmy és więc teraz hogy zdecydować, kinek van kto igaza, ma rację, hát podążając azt ścieżką döntsük logiki most i el, vagy biologiki. legalábbis próbáljunk elindulni egy logikus, biológikus ösvényen. Zwykła Én azt mówić, szoktam mondani, że hogy az matki natury nie anyatermészetet należy nem kell kwestionować. felülbírálni, A więc tehát jesteśmy nagyon jól bardzo meg dobrze vagyunk zaprojektowani. teremtve, Nasz automatyczny az mózg wszystko za automatikus nas robi. agyunk mindent végez helyettünk, Musimy go tylko dobrze nekünk csak obsługiwać. szolgálni kell Wówczas őt. jesteśmy w És stanie akkor jako mi wolne szabad istoty lényként tudunk przy pomocy naszego az niczym nieograniczonego, egészséges, zdrowego nem fizycznie korlátozó ciała fizikai wykonywać różne testünkben aktywności. mindenféle tevékenységet elvégezni. Z tym, Csak że w hogy dzisiejszym świecie manapság, musimy zdecydować, kogo słuchać. hát, A hogy mam na myśli to, że patrzymy na nasze okokból, zdrowie vagy zarówno z milyen naukowej, jak i okokból lehet, ekonomicznej hogy ennek perspektywy. esetleg Mogę sobie még azt is el wyobrazić, tudom że u képzelni, podstaw hogy naszego podejścia leżą również fontoságtudati różne systemy wartości. háttere van, vagy tudományosan szeretnék megismerni ezt a területet. Ważne, aby postanowić, Lényeg az, czego się hogy rá trzymać. kellene jönnünk, hogy kire is hallgassunk. Nigdy i w żadnych Soha, semmilyen okolicznościach nie körülmények között powinniśmy nem kell stresować nekünk się azon tym, izgulni, czy hogy zaczną nam ja rosnąć gęstsze Istenem, most włosy. nőjön a hajunk, vagy
Poprawią się cserélődjön rzęsy. le a szempillánk, Lub czy vagy nasze jelita jaj, poradzą sobie z vajon tym, co zjedliśmy. a belünk továbbítja ezt a falatot, amit elfogyasztottunk. Nasz automatyczny mózg robi Tehát to za ezt nas az tak doskonale, automatikus agy olyan tökéletesen że nie végzi, musimy się hogy nekünk wtrącać. ebben nem kell beleavatkozni. W momencie bowiem, Tehát abban w a którym pillanatban, zaczniemy się amikor ograniczać, mi elkezdjük korlátozni magunkat, czyli tehát głowić nad tym, elkezdünk okoskodni, co dać naszemu hogy mózgowi, mit kéne adni az agyunknak, abban Sami a pillanatban wyprowadzimy się w pole. el vagyunk tévedve. funkcjonowanie az naszego agyunk, mózgu jest tak skomplikowane, że nie jesteśmy w stanie zrozumieć működése nawet promila jego możliwości. olyan bonyolult, hogy egy ezrelékét sem tudjuk felfogni, hogy hogyan dolgozik. Nie mamy pojęcia. Za Fogalmunk sincs pomocą róla, ilu hogy miliardów egyetlen receptorów w każdej másodpercben sekundzie hány kontroluje nasze ciało. milliárdnyi receptoron keresztül felügyeli a mi testünket, Koncentrując się nad tym, és minden by z chwili na chwilę másodpercben a zapewnić nam következő przeżycie. másodperc túlélésére W chwili, koncentrál. kiedy to mówię, Mire mózg ezt a myśli już o szót kimondom, następnej i már kolejnej a sekundzie mojego következőre is a życia. következőre. Także nie wiemy, jak osiąga Tehát to, nem że tudjuk, hogy jestem w hogyan stanie siedzieć tu i éri mówić. el azt, hogy én itt tudok ülni és beszélni, A przy tym és moje włosy közben rosną persze i még a wymieniają hajam się is moje nő, rzęsy. sőt a szempillám is cserélődik. Jedno jest pewne, Egy biztos, a hogy mianowicie to, że jedynym az pewnym znakiem tego, egyetlen że moje ciało biztos czegoś potrzebuje, jele jest to, annak, hogy mit szeretne a testem, że na myśl mire lub van na widok danego szüksége, jedzenia czy dania azt az ślina napływa agyam mi úgy do ust. tudja nekem W megüzenni, ten hogy sposób egy mózg étel przekazuje mi wiadomość. látványára vagy gondolatára összefut a nyálaszámba. Wszak to przy Hiszen ezzel pomocy a tej nyállal śliny fogom będę mogła megemészteni strawić azt a jedzenie, ételt, które amit skonsumuję. elfogyasztok. W przypadku, Akkor, amikor w którym nie będziemy brali pod nem uwagę vesszük znaków dawanych figyelembe nam przez mózg, az agyunk jelzését, zaczniemy go akkor ki ograniczać. kell Trzeba mondanom, to sobie wyraźnie korlátozzuk az powiedzieć. agyunkat. Każde danie, a Az więc mówię tu o ételek, wszystkich produktach żywnościowych, élelmiszerekről jest zdrowe. beszélek, mind egészségesek. Z tym, że nie Csak nem zawsze i nie mindig, każdemu és nem służy. mindenkinek éppen valók, Wyłącznie nasz mózg może és wskazać, czego kizárólag w danym csak az momencie agyunk potrzebuje. tudja jelezni, hogy neki mire van Z pewnością szüksége. każdy spotkał Bizonyára się ze találkozott zjawiskiem, már mindenki azzal a jelenséggel, że nie mógł hogy patrzeć na dany produkt, volt warzywo olyan czy owoc. élelmiszer, vagy I przez gyümölcs, lata na zöldség, samą amire myśl rá o se nim tudott ciepła mu nézni, skóra. esetleg éveken I było mu keresztül. niedobrze, Még a hideg is kirázta a gondolatára, a po czasie aztán egyszer nagle go csak zapragnie hirtelen i staje się megkívánja, on jego ulubiony. és az egyik kedvencévé válik. Wszyscy to Mindannyian przeżywamy z átéljük tego ezt, powodu, że nasze hiszen ciało zmienia się w każdej sekundzie, másodpercenként változik a testünk, a to és sprawia, że jego potrzeby emiatt a również się testünk zmieniają. igénye is változhat. Ten, kto uważa, Ha że valaki doskonale úgy rozumie gondolja, funkcjonowanie mózgu, hogy może dawać rady tökéletesen dotyczące ismeri az odżywiania. agyműködést, az adhat táplálkozási tanácsot. Natomiast osoba Aki nie ezzel będąca nincsen tego pewną tisztában, powinna az zostawić hagyja to ezt matce az naturze, anyagtermészetre, słuchać hallgassunk a wewnętrznego belső głosu hangunkra, i jeść tylko csak takie olyan potrawy, ételeket tegyünk, które jej smakują. amiket jó ízűen meg tudunk enni, Istnieje viszont jednak van pewne egy ograniczenie, megkötés, które również amit zawdzięczamy szintén az matce naturze. anyatermészetnek köszönhető. Każdy noworodek tak zaczyna Minden życie, kisbaba że co 3-4 úgy jön a godziny világra, hogy płacze, 3-4 aby go óránként nakarmić. felsír, hogy adjanak neki enni. Wnioskuję więc z tego, Hát én że ebből nasz azt a układ pokarmowy w következtetést aktywnej mondtam le, części dnia hogy az powinien otrzymywać emésztőrendszerünk egy składniki odżywcze 3-4 órás właśnie w takim rytmie, ritmusban co 3-4 kell, hogy godziny. kapjon az aktív napszakban Z tego mózg tápanyagot, czerpie abból energię lesz do az przemian energia, zachodzących w abból ciele. tudja lecserélni az agyunk a testünket, Każdy z nas és ez samodzielnie musi bizony ponieść egy tę önként ofiarę, aby samemu vállalt ofiarą się nie áldozat stać. kell, hogy legyen a részünkről, hogy ne váljunk áldozattá. Jeśli nasz Hogyha mózg nie az otrzyma agyunk koniecznych nem kapja materiałów meg a budulcowych, megfelelő építőanyagokat, to w akkor funkcjonowaniu naszego ciała hiányosságok pojawią fognak się braki előállni i niedobory. a testünk működésében. To z kolei Ezek wywoła fognak zmiany, elváltozásokat is mutatni, które należy bizony oddzielić od ezt tych külön wywołanych przez kell tak zwane választani konflikty biologiczne. a biológikus konfliktusoktól, Ponieważ hiszen choroby lub ha ograniczenie pusztán ruchowe csak egy wywołane są po össze-vissza prostu przez étkezés niewłaściwe i következménye niedbałe egy odżywianie, fájdalom, vagy egy mozgáskorlátozottság, to głupotą byłoby akkor stwierdzenie, butaság lenne arról że beszélni, nasze cierpienie hogy jest vajon wynikiem milyen konfliktu spadku poczucia własnej önértékelési wartości. konfliktusnak a következménye miatt szenvedünk. Oczywiście. Nyilván Oddzielić to jest nagyon bardzo nehéz ciężko. külön választani, Przykładem może być hogy pianista, którego bolą tételezzük palce, fel bo egy nie odżywiał się zongoristának, regularnie, fájnak az ujjai, powodując różnego rodzaju mert nem deficyty evett w swoim rendszeresen, organizmie, és nyilván ez a része fog akkor hiányt szenvedni. co prędzej czy później stanie się u Ő niego neki również przyczyną előbb-utóbb spadku ebből poczucia własnej önértékelési wartości. konfliktusa is lehet, Przecież skoro przestanie się hiszen ha nem realizować w tudja dziedzinie, azt a do pályát której się folytatni, kształci, amire készült, to będzie to dla az a niego legnagyobb stanowiło prawdziwą akadály, życiową életviteli przeszkodę. akadály lesz az életében. Natomiast to, aby Azt nasze odżywianie viszont, było hogy az prawidłowe, étkezésünk możemy rendben zadbać w van, bardzo łatwy azt a sposób. legegyszerűbb ugye
követni. Jeżeli Tehát ezt a utrzymamy ten 3-4 3-4 órás godziny rytmust, ha to betartjuk, tylko odchylenia emocjonalne már będą mogły csak, powodować zmiany w naszym ciele. érzelmi kilengéseink következtében lesznek elváltozásaink. Dieta jest A greckim słowem, diéta które dziś każdy önmagában używa, egy nie do görög końca szó, és ma będąc świadomym mindenki jego znaczenia. össze-vissza mindenfélére használja. W dosłownym Szó szerinti tłumaczeniu oznacza fordításban azt kolejność jelenti, jedzenia. hogy étkezési rend. Nie słyszę, És erről aby ma często nem mówiono nagyon dziś o hallom, tym. hogy beszélnének. Co więcej, Sőt, starają nam się szabad wmówić, że jako wolne lényként istoty możemy jeść azt cokolwiek i kiedykolwiek w sugallják dowolnej nekünk, hogy konfiguracji bárhol, i bármikor kolejności. össze-vissza ehetünk. Warto jednak wypróbować Érdemes dotrzymać kipróbálni, wspomnianego już hogyha rytmu ezt a ritmust posiłków, betartjuk, ponieważ wówczas nasz akkor mózg otrzyma azonnal składniki jobban odżywcze fogjuk niezbędne do érezni magunkat, funkcjonowania hiszen ciała az i agyunk będzie is mógł optymalizować procesy zachodzące w megkönnyebbül és organizmie. megkapja azokat az építőanyagokat, Co do razu amiből przełoży się na nasze finanszírozni lepsze tudja a samopoczucie. testünk működését. To bardzo Nagyon jó dobrze, że dolog, znamy biologiczne hogy prawa ismerjük a natury. biológiai Ale zanim természettörvényeket, de zabierzemy się mielőtt za głębsze poszukiwania nekiveselkednénk i egy analizę hosszas stanu naszej psychiki, kutatásnak az érzelmi állapotainkat illetően, vizsgáljuk meg. czy poziomie fizycznym zrobiliśmy Megtettünk-e wszystko, fizikai aby nasz silnik dobrze szinten działał. mindent azért, hogy ez a motor jól működjön. Nie ma bowiem samochodu, Mert nincs który az a jó przejechałby choćby autó, metr bez ami paliwa. üzemanyag nélkül egy métert is elmenne. Dziękuję bardzo.